És most bemutatjuk a GTA 5-öt, baromkodás, és most bent vagyunk már, az csak besétált. Katonaságban. Igen. És igazából... És itt van velünk a kutyánk is. Itt van a kutya. Trap. Igen. Nem baj, hogy örök életed van. Ja, tényleg. És azt fogadtunk meg, hogy csak örök élet és nagy ugrás lehet. Csúly fogom ölni katonaságot, mint az állat. Arra Kutya, felkészültél? Szét vannak lőni, oké? Szegény. Arra van Noé. Arra repülök. Nem, szét fogom lőni a katonáskát. Azt lőd le. Ott van egy előtted. Tékonyed. Egy olyat el kéne lopni. Aha. Olyan autót lopjál csak el, Noé. Igen. Katonaautó. Olyat tudok szerezni. Pénzemből. Nem, de akkor bejöhet bármikor a katonaságra. Akkor nem fognak mutatni. Aha. Ügyes kutya! Nagyon ügyes! Szök ki vele. Azzal az izével. Azzal az autóval. Gyere kutya! Gyere! Tunci munci! Cunci munci. Gyere tunci! És akkor ott tegyen rá. Szállt a kutya. Gyorsan. Meg nem. Taposd meg a gáz, vagy hazajön. Már beszél. Na, beszállt. Azt pont beszélt. És akkor ott ki lehet menni. Mindjárt. Most hova mész? Hagyj üldözzenek. Ne üldöznek, menjünk. Mert jön a tankhoz felrobbant. Aha. Inkább örüljön, hogy még nem jött tank. Csak ezek jöttek még. Nem, tankok is jönnek. Tudom, hogy jönnek tankok is. Most fognak jönni. Mi? Most fognak jönni a tankok. Ide érnek. Hát, ja. Akkor is szétlövik. Mert tudok, azok a nagy repülők. Tankos helikopter. Anyádat. Anyád. Miért robbant le? Ott van a sugárhajtású. Ajaj! Ajaj, ez felfordul. Az szép. Meghalt a kutya. Hol? Nem volt meg. Még kiugrott. Jó, mert lehet, hogy neki is örök élete van. Ja. Azt lövik egymást. Húdakosok. A kutya Meghalt a meghalt. kutya. Nem baj, kikapcsoljuk. Feláldozta magát, érted? Nem baj, kikapcsoljuk. Lopjál egy tankot. Ja. Y. Másszál rá. Másszál rá. Azt egymást ki fogják lőni, és amikor van az utolsó. Azt tudja, most mi van, hagyjad ma. Annyira. Ja. Felrobbant. Lopjad. Az mindjárt leüt az csövébe. Az már nem lehet, az már felrobbant. Mit lopjunk? Csak kettőször lett örök életet. Ó, ez De akkor is szétlőnek. hát ez katonas. Katonás, de szétlőnek. Hát. Ó, most katona. De nem is tudnak Olyan, mint lőni. a háború. Aha, pont olyan, mint a háború. Most háború van. Ó, nem áll. Elterjedsz. Ez is egy balzsony. Szép csúnyán. Már én is felrobbant. Fejbe találták. Menj gyorsan. Jaj! Meneküljek neked, mert mindjárt elmúl az örök életet. Ja. Nem ér, már akkor írtam megint az örök életet. Felböltöd? Felböltöd az örök életet? Hogy csináljuk. Jó. Olyan, az örök élet. Lejárt. Most csináltam. Nem. Videózom normálisan. És akkor most menj gyorsan. Ne zoomolj. Tolatok. Ezzel menj el. És ezt így fogják lőni? Nem fogják. Nem fogják, ezt nem lehet szétölni? De. Hát de, csak olyan gyors. Gyors. Nem tudja bemérni az IP-t. Csak, csak ameddig te felszállsz, az szét is lőnek. Mondta. Ott egy helikopter. Jó. Ez ugyanolyan helikopter, ami jött tudjuk csinálni. Azt szétrobbantotta. Még nem? Nem menj a helikopterra. Az bármikor tudjuk csinálni. Nem mindegy. Úristen. Azt... Akkor is szét fognak téged lőni a levegőbe, mert van ilyen izéjük. Mondtam. De hogy? A tankot robd el. Azért rálőnek. Ez katona. Tankot lopd el. Amúgy nézzük. Lesz olyan, hogy bemegyünk a
Már jó, már voltunk a katonasságnál. Jó, akkor a következő részben a repülőtérbe fogunk menni. Hogy mondjam már el? A következő részben a repülőtérre fogunk menni. Háború van amúgy. Milyen háború? Hú, ez nagyon ez nem ér ez a háború, azért, mert egy katonasság egy ember ellen. Hú. Na. Sziasztok! Hé! Jó van. Még nem kapcsoljuk. Nekem nem csinálunk videót, hagyjátok. Na, mi is csinálunk videót? Te nem csinálsz videót. Mi? No, nem csinálta videót. Én nem adom neki oda a telefonot. Hát jó, nem úgy. Háború, ellopom azt a nagy végletelőt. Ez a szétlövik, az 3 tanklövés, azt áldás békesség. Mi? De most, ahogy látom, most itt nincsen tank. Szóval az tök jó. Szépen kinyílt, húzás. Szóval hogy fogsz itt elmenni, Dick? Ja, Le. 2 hajtómű leállt. Az jó. Meg... kiszállok. az sokat ér. Beszálltál, kiszálltál. Noel. Nem fogok feljelenteni. Annyiszor beszélsz. Olyan egy okos tojás vagy, de csak csúnyán tudsz beszélni. Pont arra kéne veszni. Az bírom, hogy most felrobbanna. Jól kiukodtuk elég. Az a baj, hogy a rendőrségi kocsit nem lehet elvinni, megjavítatni. Aha. De ha elviszed a házadba és megnyomod a B-bet, amikor alszol, akkor meg tudja. Komolyan. És akkor már azt csak nyomod, és akkor húzod felfelé. Az a mennyi? He. Nyomod, és akkor húzd felfelé. De ezért a felrabban. Bótör. Csak nyomjad. Úgyse fogsz meghalni örök élet. De ezt meg fog. Úgy tudom, mindig csak letapossa meg ilyenek. Tapod meg. És húzd fel, húzd fel. Húzd. Úgy. Úgy, ügyes. Vigyázz! Az kemény volt. Mondjam már, hogy bele vagyok egybe. De hogy miért vár? Bevártak. Aztán hogy elkerült a Dick? Nem, az tőlőtte. Ja. Az a híd. Tudod. Jól, nyomjatok ezt. Húzd! Mint az állat. Ajaj. Menj egy szigetre. Szó szerint lakatlan. Ja. Igen, neked szigetre, oké? Bemértek. Most nem. No, elmérbe. Lőd. De miért nem lő akkor? Nem így. Majd ha hallod azt, hogy akkor lőjön. Csak szerintem azzal a gránátvetővel. Majd ha hallod, hogy akkor lőjön. Ajaj. Lőd. Nyelj! Nyomjatok át. Nyomod. Félrepunkol el, csak akkor fel még a helyt tőle. Még egy. Már meg a telefonom. Van töltőd? Na, nem kapcsoljuk ki, mert meg a telefonon. Na, sziasztok! Ennyi volt a katonai rész. Köszönjük szépen a figyelmet. Én voltam és a barátaim. Sziasztok!